Jó napot kívánok az aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok, a stúdióban itt van Krisán László, a Kavó Zrt. Vezérigazgatója, beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok. Központi Statisztikai Hivatal előzetes adatközlése szerint a harmadik negyedévben 0,9%-kal nőtt végre az előző negyedévhez képest a magyar GDP, ezzel a recessziónak vége van, de ez az előző évvel korábbihoz képest még mindig 0,3%-kal kisebb. Látják, hogy mi tolta, meg mi húzta lefele a gazdaságot az utóbbi negyed évben? Vissza kell lépnünk egyet, hiszen az elmúlt 4 évben válságok sorozata volt. Tehát a Covid-tól, az energiaválság, a háború 1, a háború 2, ezek mind-mind olyan szinten tolták le a cégeket és nyomták le a cégeket, ami két dolgot váltott ki. Egyrészt cselekvésre késztette a gazdasági szereplőket, másrészt azért fizikailag és pszichésen is és tartalékilag is nagyon kimerítette a cégeket ez a kérdés. Ugye ez a recessziós időszak 3-4 évig tartott, 3 darab negyedévig tartott. Most ez egy nagyon biztató hír, és nagyon örülnénk, hogyha ez a tendencia továbbra is fennmaradna, hiszen a fogyasztásnak a beroppanása és a fogyasztásnak a drasztikus visszaesése az egyrészt egy új jelen, meglepő elem, hiszen a fogyasztók nem ehhez vannak szokva. Az elmúlt, ugye az első válság, a 2008-as válság után, amikor kijöttünk belőle 11-12-ben, utána azért volt 8 nagyon-nagyon kegyelmi év, nagyon-nagyon jó év volt, amikor a konjunktúra vitte a hátán a teljes gazdaságot, akkor tényleg mindent el lehetett adni, abszolút szépen álltak a csillagok, és ez az aljas Covid volt az, aki gyakorlatilag derékba törte. És azóta tart egy olyan hullám, ami egyértelműen arról szól, hogy a világ gazdaságai, és itt direkt nem magyar gazdaságról beszélek, a világ gazdaságainak egyszerűen nem volt receptje arra, hogy egy térdrehullást hogyan kezeljen. Már a 2008-as válságot is különbözőképpen kezelte Európa, Amerika, Ázsia, Európa megszorításokkal, Amerikában dobálták a pénzt a Fed erkélyéről, Ázsiában pedig a saját hajuknál fogva rángatták ki egy nagyon magas növekedéssel, főleg a kínai növekedéssel, 8-12%-os növekedéssel a vállalkozásokat. És azt gondolom, hogy az európai megszorító verziót most a Covid környékén már másképpen kezelte a bizottság, az Unió, de ez nem jelenti azt, hogy fel volt készülve arra, hogy egyszerűen egymás után érkeznek ezek a csapások. De hogy nézett ki ez belülről? A Covid idején én emlékszem, nem mehettünk sehova, utazásra nyilvánvalóan nem költöttünk, de növekedett bennünk a vágy, hogyha egyszer lehet, akkor mindazt a pénzt, amit ott megspóroltunk, azt el akartuk költeni. És amikor vége volt, akkor ezt elköltöttük. Akkor ez... Valahol ennek az egésznek az egyik rákfenéje pont ez az inflációnak az igazi indítója. Egy inflációt egyébként nem lehet összeütni 2 nap alatt, és nem is lehet kivezetni sem 2 nap alatt. Tehát az egy valós gazdasági érdek, hogy ezt az inflációt bármiáról le kell törni. Ugye a kialakulásához vezető utakat sokkal jobban visszább kell menni a kialakulásnak az elemzése tekintetében. Már 2018-19-ben a nagyon, nagyon magasan felfokozott fogyasztásban már benne volt annak az esélye, hogy az infláció megindulhat. Erre a Covid-ban az a pénzköltés, amivel a különböző adott országoknak a kormányzatai próbálták menteni a vállalkozásokat, az egy nagyon komoly rátétel volt még pluszban. Több volt a pénz a gazdaságban. Több volt a pénz, de ugye mivel be volt zárva mindenki, és amikor be van zárva mindenki, akkor nem tud vásárolni. Ha nem tud vásárolni, akkor a pénzével valamit kéne csinálnia, nem tudja, mit csináljon vele. Amerika nagyon jó példája volt egyébként, hiszen ott ilyen $1400 kaptak családonként, támogatásként a Covid alatt a különböző amerikai családok, és mivel nem tudták elkölteni, nem mertek autót venni, nem akartak tévét venni, ezért inkább felhalmozták, és mit csináljanak a pénzükkel, hiszen 0 kamatot kapna érte, neki állt és betette a tőzsdébe. És a tőzsdén elkezdtek szárnyalni, egyébként mindenfajta megalapozottság és fundamentum, és tényleges teljesítés nélkül megindultak a részvények fölfelé, és elindult egy teljesen lufi
egy tőzsdelufi. Na most ez különböző módszerekkel kicsit le is fordítható ránk, hiszen Magyarországon is a nagy bezártság után, amikor kirobbant az embereknél a pénzek, nem tudtak elköltődni, elkezdték hirtelen elkölteni, amikor a Covid-nak az első 2 hullámnak vége volt, és megindult egy kereslet, egy iszonyú erős kereslet. Ezért is van az, hogy ez a 2008-as válsághoz képest, ahol a kereslet nem csökkent le, a kínálat nem csökkent le, de a kereslet az megszorult. Most mind a kettő a Covid-nál megállt, a kereslet is, meg a kínálat is megállt. És ez egy óriás baj, mert ilyenkor az van, hogy a gyár nem gyárt, mert be van zárva, a vevő nem megy el boltba, mert csak maximum élelmiszerbolt volt nyitva, beruházni senki nem akar merni. Ez nagyon jól látszik egyébként a Széchenyi kártya számain, mert egy normális, egészséges ütemben mondjuk olyan 30% környékén vannak a beruházási hiteleink aránya, tehát annyian akarnak beruházni. Látják a jövőt. És így van, látják a jövőképet, és akarnak betenni a jövőbe, gyárat akarnak építeni, üzemet létrehozni, épületeket csinálni, gépet, eszközberendezést vásárolni. Ha jött a Covid, 10% alá hullott be pillanatok alatt, ott mindenki a túlélésre játszott. Aztán utána, amikor volt a Covid vége, akkor mindenki majdhogy nem 40%-ra fölmentünk a beruházási hitelekben, most megint 18%-on környékén vagyunk, tehát ebből látszik, hogy azért ez a technikai recessziós időszak, illetve ez az elmúlt 1 év, ami egy nagyon durva év mindenki számára, fogyasztók számára, vállalkozások számára, ez azért eléggé visszanyeste az optimista hangulatot, és én azért azt látom, hogy nagyon nagy szükség van a jó hírekre. Például arra, hogy az infláció be tud menni egy kezelhető egyszámjegyre. Például az, hogy a forint nem ugrott meg ezeknek a híreknek a hatására. Tehát jó hírekre most mindenki nagyon éhezik. De ez azt jelenti, hogy megint lesz piac, elkezdünk költeni. Hát egy egyszámjegyű infláció az még mindig egy egyszámjegyű infláció, tehát nem a szokásos, általunk évtizedeken keresztül megszokott 3%-os árstabilitás. Igen, ugye van jelentősége annak, és ezért is van most különösen fókuszban mondjuk a minimálbér kérdése, ami ugye talán a héten, én optimista vagyok, talán a héten el fog tudni dőlni. A VKF az holnap van, szerintem ott akár döntés is tud születni, és nagyon optimista vagyok abban, hogy a munkáltatók és a munkaadók, vagy a munkáltatók és a munkavállalók meg tudnak állapodni abban, hogy szükséges valamifajta bérkorrekció, hiszen az egyszerűen az inflációnak a kompenzációjára nekünk is érzékeny, munkáltatói szövetségként is érzékenyen kell tekintenünk. Arra, hogy igen, a munkavállalóknak valóban romlik a pénze. A másik oldal az, hogy viszont megvan-e ennek a fedezete a vállalkozói oldalon. Tehát itt egy nagyon erős kettősség van. Engem személyesen az motivál és az vigasztal, hogy azt gondolom, hogy a minimálbér növekedés az úgyis ugye meg fogja tolni a bérspirált fölfelé, és ez a bérkiáramlás többlet, ez a fogyasztásban le fog csapódni. Ha a fogyasztásban lecsapódik, akkor azok a vállalkozások, akik fogyasztásra termelnek, azoknak a bevételék végre megindulnak fölfelé, végre elindul egyfajta olyan fogyasztás növekedés, vagy megáll a fogyasztásnak a csökkenése, mert mind a kettő benne lehet a pakliban termékkörtől függően, és akkor viszont a vállalkozóinknak elvileg ez lehet jó, annak ellenére, hogy az elsődleges bérkiáramlásnak a 0. napon még nem lesz meg a fedezete. De a munkaadó honnan finanszírozza a bér növekedését? Hát ez nagyon nehéz kérdés. Erre munkadója változtatja. Én nagyon azt látom, az elmúlt hónapokban rengeteg vállalkozással találkoztunk, és azt látom, hogy azért már mindenkel tartalékai végén van. Tehát az a 8 éves konjunkturális felhalmozott plusz pénz, ami volt az embereknél, vagy volt a vállalkozásoknál, azért az most rendesen megcsappant a Covid-ban, utána is most ebben az 1 év nagyon durva válságidőszakban, és igazából a válságidőszakot úgy értsük, hogy azért az energiasokk, a múlt évvégi energiasokk az nagyon-nagyon odavert mindenkinek. Tehát az volt egy igazi a Covid is nagyon kemény volt, hiszen ott megállt hétfőről kedre minden, de az energiasokk volt az, ami ténylegesen egy 5-8-10-szeres
olyan költségnövekedést okozott, aminek valóban nem volt meg semmifajta fedezete, és ott tényleg nagyon rezgett a léc, tehát óriási szerencse is, és talán egy taktikai plusz volt az, hogy nem állt le senki, hanem próbáltuk túlélni, próbált átállni mindenki gázról villanyról napelemre, tehát mindenki megindult egyfajta új ilyen CEO, tehát digitalizáció, robotizáció, automatizáció, innováció felé elindultak a cégek végre. Jó, de hogyha a munkáltató most megállapodik egy magasabb bérben valakivel, akkor azt onnantól kezdve fizetnie kell, amíg az illető nála dolgozik. Ezért mondtam, hogy 0. napon még ez fájni fog a munkáltatónak. Ez akkor fog tudni csak elindulni, hogyha ez fogyasztást fog tudni generálni, és a fogyasztásnak a generálása valamilyen módon átér utána a termelői, az ellátási lánc, a gyártási láncnak az elejére is, és akkor elkezdhet végre újraindulni ez a fajta körforgás, ez a fajta lánc. Saját magunk ki tudjuk magunkat húzni a gödörből? Tehát a magyar fogyasztók fogyasztása, ha több pénzük lesz, akkor elég ahhoz, hogy húzza a magyar vállalatokat? Én azt gondolom, hogy itt nincs fekete-fehér, tehát itt erre nincs egy igazi válasz. Egy olyan válasz van, ami sokkal összetettebben, és az műsoridőt nem szeretném ezzel szétcincálni, de az biztos, hogy önmagában a fogyasztásnak abszolút növekednie kell. Ráadásul ugye a fogyasztási adókra épülő gazdaságstratégia, ami Magyarországon van, az egyértelműen a költségvetésnek a helyzetére is abszolút kihatása van. Amikor jól megy az országnak, és sokat fogyasztanak, akkor a fogyasztási adókon, jövedéki adókon, egyéb adóbevételeken keresztül mindenféleképpen pozitívan lehet ezt kezelni. Amikor viszont beroppanás van, vagy megállás van, vagy a gazdasági növekedés, vagy szintentartás is sérül a különböző tényleg nagyon komoly külső hatások miatt is, akkor egyértelműen az a válasz, hogy ez akkor negatívan csapódik le. Ez látszik is, és a költségvetés helyzete azért sokkal-sokkal nehezebb, mint korábban valaha is volt. Ez egy külön téma, hogy a költségvetés hogy fog finanszírozni mondjuk infrastrukturális beruházásokat, amikor azokat folyamatosan vágja a minisztérium. Igen, de én azt gondolom, hogy válságban ugye nincsenek igazából normatívák, tehát ott nem lehet előszedni templéteket, mert nincs két egyforma válság, nincs két egyforma helyzet, akut helyzet. Ugye a gazdaság az nem egy statikus állapot, minden nap történik valami, tegnap is, ma is, holnap is fog történni valami, tehát ott konkrétan rajta kell tartani a gazdasági kormányzatnak, a gazdaság ütőerén kezét, és tényleg nagyon-nagyon ad hoc jelleggel kell döntéseket hoznia és lépnie. Nem könnyű dolog egyébként, és ilyen szempontból szerintem most itt egy nagyon komoly, egységes váll a válhoz gondolkodást kell csinálnunk. Itt most nincs arról szó, hogy kinek van igaza vagy igazabbja. Itt megoldásokat kell csinálni nagyon gyorsan, nagyon ütősen. Egyébként én abszolút nem vagyok ellene a különböző nem szokványos megoldásoknak, mert ilyenkor nincsenek olyan templétek, amiket elő lehet szedni a kukából, és akkor azt mondjuk, hogy ja, hát ez már volt egyszer 2008-ban, akkor működött. Teljesen más volt a helyzet akkor, és most is teljesen más helyzet van. Jó, de be lehet nyúlni a gazdaságba nem szokványos megoldásokkal. Lehetett látni például az ársapkák idején, hogy előbb-utóbb készlethiányhoz vezettek, és akkor ki kellett vezetni mondjuk az üzemanyagoknál. Igen, de ezeket a megoldásokat egyébként senki nem szívesen csinálja. Tehát ezt minden nap elmondta, aki egyébként bevezette. Tehát csak ugye saját maga ellen dolgozna az, aki azt mondja, hogy ezt ő szereti. Senki nem szerette az ársapkákat, mi sem szerettük, de a kormányzat sem szerette. Egyszerűen egy kényszerszülte helyzet volt arra, hogy egyrészt a fogyasztás tényleg ne roppanjon be teljes mértékben. Így is a számok tekintetében pont egy hete volt az Európai Kereskedelem napja, amit a VOSZ 19 éve szervez egy uniós ajánlás alapján, és ott a teljes kereskedelmi szakma ott volt, az összes szövetség, kamarák, mindenki ott volt, és ugye nagyon erősen meg kellett állapítani azt, hogy ez az év ez nagyon-nagyon nem a kereskedők éve lesz, és ugye amikor 7-8%-okat esik hónapról hónapra a fogyasztás, igaz egyébként nem egységesen, mert a food, az élelmiszer az ugye 3-4%-ot. Hát mert azt muszáj minden nap. Enni azt kell. A non-food, tehát a nem élelmiszer jellegű, amikor hűtőgépet veszünk, tévét veszünk, autót veszünk, azok már elhalasztható beruházások, elhalasztható
fogyasztások, azokban nagyon látszik az, hogy nagyon komoly visszaesés van, és legnagyobb tétel ebben a visszaesésben, és egy kicsit torzít is azért ez a képben, tehát ne vegyük komolyan a statisztikákat akkor, hogyha év per évet nézünk, mert a múlt évben még volt ársapka a benzin, és 4,80 volt a benzin, most meg már nem annyi, most nincs rajta ársapka, és ettől a fogyasztás is durván bezuhant, 22-23%-kal zuhant vissza a fogyasztás a benzinben, vagy az üzemanyagban, és én azért azt gondolom, hogy ez mindenféleképpen ezek a fogyasztás csökkenések nagyon erősen látszanak egy ország gazdaságában. De mivel magyarázzák, hogy az üzemanyag ár növekedése az a fogyasztást is csökkenti? Kevesebbet autózunk? Hát rólunk szokták azt mondani, hogy ha egyszer van autónk, azt nem fogjuk letenni soha. A magyar az nem olyan, hogy az átszokik a tömegközlekedésre. Nem, de nem mindenhova azzal fog menni. Tehát ez konkrétan úgy néz ki, hogy a gépkocsi használat az szisztematikusabbá válik ilyenkor. Persze a fuvarozásnál is, ugye egyébként egy összefüggés, ami lehet, hogy csak az én nünükém, az, hogy ha a fogyasztás csökken, akkor a fuvarozás is csökken, hiszen kevesebbet kell szállítani a boltokba, meg a különböző áruházakba. Akkor ahol már valóban kevesebb fuvareszköz és fuvar kilométerre van szükség, és ahhoz meg aztán valóban kevesebb üzemanyagra van szükség. És azért lássuk be, hogy nagyon nagy arányt képvisel a lakossági kocsikázás mellett a fuvarozói kocsikázás, hogyha ilyen rossz szót használhatok. Tehát szerintem azért ezt úgy kell kezelni, hogy ez megint mondom egy komplex részt nem tudok kiemelni, és nem tudok erre önnek válaszolni. Hogyha van egy minimálbér megállapodás, akkor az automatikusan végig hullámzik a teljes magyar piacon, tehát az én tulajdonosom meg fogja nézni, hogy volt egy minimálbér megállapodás, és annak megfelelően fog az én fizetésem emelkedni? Hát az ön szempontjából reméljük, hogy így lesz. A másik kérdés az viszont az, hogy van-e ennek valódi megalapozottsága. Tehát, hogy valóban rendelkezésre fog állni a nulladik napon az a pénz a vállalkozónál, hogy a munkavállalóinak ő tudjon pénzt fizetni. A minimálbér ugye az azért egyértelműen kimondható, hogy a 4,5 millió Magyarországon dolgozó emberből azért nem ér el egy akkora szeletet, hogy ennek a kihatását ezzel próbáljuk mérni, de egyértelműen megnyomja az árspirált, vagy a bérspirált fölfelé. Tehát innentől kezdve, hogyha a minimálbért megnövelem, akkor az nagyon bután néznek, hogy a főnökének a pénze majdnem annyi, mint egy minimálbéres kollégának. Úgyhogy innentől kezdve ez egy bérspirált indít el fölfele, az megint bele fogja csúsztatni abba, hogy a vállalkozónak számolnia kell, most akkor mire van neki igazából bevétele, mire van neki fedezeti hányada, és hogy az a fedezeti hányad az elegendő lesz arra, hogy most akkor a céget fenntartsa, vagy be kell otthonról hozni a pénzt. Mind a kettő verzió benne van, és mondom, ezért vagyunk egy kicsit ebben kétarcúak, mert értjük a munkavállalókat, és el is fogadjuk azt, hogy nagyon fontos a munkavállalóknak a jól léte, de munkáltatóként azért ennek jó lenne, meg lenne a fedezete, és belobbanna végre a gazdaság. Ezért is van különös öröm, hogy legalább ez a háromnegyed év óta tartó nagyon-nagyon rossz ízű recessziós időszak talán most már véget ért. Azt látják, hogy egy recesszióban egy vállalat milyen költségeit vágja meg először, mit másodszor, mit harmadszor, mondjuk marketinget megvág? Ez nagyon változott. Ez nagyon változott, mert ugye mint én több helyen beszéltem arról, hogy nagyon másképpen működött 2008-ban, és másképp működött 2020-ban a reakcióknak a tétele, hiszen a 2020-asnál, 2008-ban még egy nagyon erősen a munkaerő nem volt ennyi, a munkaerőpiac nem volt ennyire feszes. A 2020-ban már nagyon feszes volt a munkaerőpiac, amikor gyakorlatilag 3-4%-os munkanélküliségi ráta van, akkor az azt jelenti, hogy a munkaerő a legfontosabb tétellé vált egy vállalkozás életében. Tehát azt nem szabad elengedni, ezért a vállalkozások arra törekedtek, hogy megtartsák az embereiket. És ehhez adtunk mi is nagyon sok olyan hiteltípust, munkahely megtartó hiteltől kezdve a turisztikai kártyánkon keresztül a likviditási hitelünkön át. Mind a három termék arra volt kitalálva, hogy próbáljuk meg a munkáltatókat segíteni abban, hogy megtarthassák a munkaerőiket úgy is, hogyha be van zárva éppen az étterem meg a szálloda. Ez egy nagyon komoly
gondolati változás volt. Azt, hogy a marketinget meghúzta valaki, mindenki a soft költségekkel kezdi. Meghúzom a marketinget, nem kell annyi titkárnő, nem veszünk annyi kólát, és nem utazunk el csapatépítésre vidékre. Azért ez nem ugyanaz, hogyha nincsen skála kópé, akkor hogy fog eljutni az egyébként csökkenő számú és csökkenő pénzű fogyasztóhoz, amikor mindenki más ugyanazért az egy fogyasztóért fog versenyezni, ha meghúzza a marketing költséget. Nincs az a törvényszerűség, hogy válságban én nagyon sokszor javasoltam azt, hogy szerintem ilyenkor kell teljesen ellentétesen lépni, mint a megszokott. Tehát ilyenkor én nem visszavágnék, hanem rámennék a konkurenciámnak a helyére, és megvenném a konkurenciát, rámennék az ő általa otthagyott piacra, ha ő nem marketingel, akkor én a marketinget megcsinálom helyette, és áthúzom magamhoz azt a kevés ügyfelet, aki megmaradt. Tehát ilyenkor az a kérdés, hogy most a pohár mennyire van tele, vagy mennyire van üresen. Én biztos, hogy de hát én ugye Demján Sándortól tanultam a világot, úgyhogy én biztos, hogy az ő talán mondhatom azt, hogy vagabond és nagyon merész gondolatai mentén nőttem föl. Nekünk ő volt a minta és a példa. Be is jött neki, úgy láttam, sokszor. Így van. Hát a Széchenyi kártya, azt is ő találta ki, tehát az egy ötletből fakadt, és egy ötletből lett olyan program, ami már azért azt gondolom, hogy a mai piacon, ahol röpködnek a 20%-os kamatok, még most is röpködnek a 20%-os kamatok, azért azt látom, hogy 5% fix kamattal nálunk 3 hónapra előre minden kollégámnak 220-valány irodában tele van a naptárja, tehát a vállalkozók azok valóban a lábukkal szavaznak, és oda mennek, ahol azt érzik, hogy nekik jó, kapnak valamit, amire szükségük van, élnek vele, és nekünk ennél több visszajelzés, vagy ennél jobb visszajelzés nem kell. De a beruházási hitelláb is stabilan nőtt. Beruházni mondják, akkor szoktak, hogyha a vállalkozó látja, hogy mi lesz belőle. Nem. Azt kiketer, nem csak akkor? Az konkrétan nem. Ez a beruházási láb az most nem, de hát ez megint a pszichés helyzetből fakad, hiszen a vállalkozó, hogyha elhiszi azt, hogy jön a jó világ, akkor beruház, akkor jövőbe gondolkodik, előre tekint, akkor azt mondja, hogy akkor bővítsük ki az üzemet, akkor tegyünk hozzá, akkor vegyünk még 3 gépet, akkor most cseréljük le a gépparkot, akkor most vegyünk egy ingatlant, egy üzlethelyiséget, egy irodát. Akkor belemer menni. Amikor helyzet van, amikor valós veszély van, akkor a vállalkozó azonnal beáll egy tüskés helyzetbe, begubózik és próbál menteni. Próbál túlélésre játszani. És ez a túlélésre játszani, ezt nem a szó rossz értelmében mondom, mert egyszerűen próbálja a napi költségeit lefedni, hogy legyen pénz a bérre, legyen pénz az áfára, legyen pénz anyagbeszerzésre, hogy tudjon tovább haladni, tehát ő neki a rövid távú gondolkodás, akkor az igazi prioritás, és csak a második lesz az, hogy akkor azt mondja, hogy akkor mégiscsak növekedjünk, bővüljünk, pedig a beruházások egyébként nagyon-nagyon fontosak. Hát ha jól emlékszem a számokra, azt hiszem, hogy ilyen 70%-kal estek vissza a beruházások, vagy átlagosan. És hogyha ebből indulunk ki, akkor abba azért tudomásul kell vennünk, hogy ezt semmelyik ország, semmelyik gazdaság a huzamosabb távon nem szereti és nem viseli el. Tehát az elsődleges törekvésünk nekünk is az, hogy ahogy vége van ennek az őrületnek, azonnal próbálni ráindítózni arra, hogy újraindítás, újrakezdés és a felpattanásnak az időszaka jöjjön el újra. A vállalkozók nyilván olvasnak gazdasági sajtót, és azt látják, hogy 2-1 meg 4-3 között van a jövő évi GDP növekedés előrejelzése. Ez egy iszonyú nagy szórás, dupla az egyik a másiknak. Ebből milyen következtést tudnak levonni, hogy mi lesz? Hát szerintem 5 éve tart ez a varázsgömbsimogatás. Ugye a Covid-ban is, és ez nem magyar találmány, ez nem magyar sajátosság. A Covid-ban gyakorlatilag egy hétre előre nem lehetett látni, nem az, hogy egy évre előre. Tehát aki költségvetést tudott ott csinálni pénzügyminiszterként, az adott le a kalapot, és bejött neki akkor le a kalapot. Erre nem lehet matekot mondani. Tehát olyan kiszámíthatatlan körülményhegyek vannak folyamatosan, amire senki nem gondolt. Azt senki nem gondolta, hogy 2 év után a Covidot egy nap alatt elfújja egy orosz-ukrán háború. Azt senki nem gondolta, hogy az orosz-ukrán háborúnak az a
szankciós lába, ez konkrétan ki fog alakítani egy olyan energia árrobbanást, amire nem volt például 50 éve, és arra se gondolt senki, hogy október 7-én megtámadják Izraelt. És ezek a lépéseket egyszerűen mindenfajta számolás felborítanak. Tehát a 2-4 közötti jövő évi GDP növekedési szám, az ma nagyon-nagyon beleférhet mind a kettő. Ugye idén is több verzió hangzott el menet közben. Én azért annak nagyon erősen híve vagyok, hogy a gördülő tervezés és a gördülő költségvetés az nem egy rossz intézmény, igenis hozzá kell igazítani minden egyes alkalommal, alkalomszerűen, akár évente többször is a valós gazdasági folyamatokhoz, a valós gazdasági teljesítményeket, tehát én ennek nem vagyok ellene, és egyébként azzal olyan nagyon sokan nem vagyunk, hogyha most azt mondjuk, hogy 3,7, és megállapodunk a 2 között, a 2,1 és a 4,7 között, mert mindegyik lehetséges. Én nem látom ma azt, hogy ennek a számnak most olyan fontossága lenne, nem becsülöm alá ezeket a statisztikákat, csak nem akarom ennek alárendelni a napi életre adandó válaszainkat. Tehát nekünk naponta kell meghallgatnunk a hozzánk bejövő 4-5-600 vállalkozót, és naponta kell leszűrni az ő általuk adott információból magunk számára mindazokat, amiket mi abból látunk. Mi ezeket beszívjuk, mint egy szivacs ezeket az információkat. A Kavosz egyértelműen 20 éve ennek a híve, ez a 3E koncepciója a Kavosznak, hogy értem, amit a vállalkozó mond, az értés, érdekel, amit a vállalkozó mond, tehát az érdeklődés és a tudásnak a felszedése, és az érdekem van benne, mert segíteni akarunk neki. És nekünk ezeket az információkat be kell szedni a vállalkozóktól, abból a problémát le kell képezni, hogy probléma van, mivel van probléma, mire kell reagálnunk, arra kell készítenünk egy fordítást, egy nyelvfordítást, hiszen át kell ezt fordítanunk a gazdaságpolitika felé, mint egy megfogalmazott probléma, és mellékelnünk kell egyébként javaslatokat, hogy mit gondolnánk, hogy mit javasolnánk mi. És amennyiben a kormányzat, a gazdasági kormányzat azt mondja, hogy igen, ez valós probléma, igen, ennek egy megoldási lehetősége lehet ez, és esetleg el tudja fogadni a mi javaslatunkat is, akkor már csak az a dolgunk, hogy megcsináljuk, ami szintén egy fontos és nagyon nehéz munka, de hát a számok alapján azért ez az évünk is erős. Amíg itt fogunk beszélgetni, most pont azt számoltam, hogy itt idefele jövet mondtam egy kollégámnak, hogy most csak idén hol tartunk a számokba, hogy 2500 milliárd forintot igényeltek nálunk eddig a vállalkozások. És hát ilyen szám nincs. Ki látott életében 1 milliárdot, és nem, hogy 2500-at. És akkor inkább lefordítottam azt, hogy mondjuk 1 perc alatt 20 millió. Azt már mindenki érti. Tehát amíg beszélgetünk itt egy 50 percet, az alatt 1 milliárd forint fog kimenni a Széchenyi kártyában, és szerintem ez az igazán fontos, hogy jól fogalmaztuk, jól értettük-e a problémát, egy jó megoldást tudunk-e javasolni, és el tudta elfogadni a kormányzat azt, hogy arra az a megoldás. Pedig ez egy drága megoldás, mert amikor a jegybanki alapkamat 4% vagy 5% volt, és a mi hitelünk 0 volt, akkor csak 4%-os kamattámogatást kellett adnia az államnak. Most, amikor 20% körül van a piaci kamat, a miénk meg 5%, most 15%. Tehát nagyon drága dolog egy kamattámogatás, egy állami kamattámogatás és egy állami garanciarendszernek a fenntartása a Széchenyi kártya mögé, de az a mondás, ami arról szól, hogy hitel nélkül nincsen gazdasági növekedés, sőt, gazdasági szinten tartás sincsen, hanem az egy nagyon erős credit crunch, az egy hitelösszeroppanást jelentene, ezt tudomásul kell venni. És a Széchenyi kártya, illetve a kormányzatnak a más támogatott hitelei, például a Baros Gábor program, arra elmondhatjuk, hogy ez a 2 program idén, hát ha jól emlékszem, közel 59%-ot vitt el a teljes vállalati hitelezésből. Azért az egy betyár nagy szám, mert normál esetben 20-25-30% környékén lenne az, ahol egy piac versus állami
programok mennek egymás mellett. Mi 20 éve csináljuk ezt, tehát minden évben megvan a teljes statisztikánk, és azért a Széchenyi kártya az békében és békeidőben is nagyon jól működik, de válságban aztán határozottan, hatványozottan jól működik, hiszen fel vagyunk pörögve arra, hogy azonnal lépjünk, és pillanatok alatt csináljunk egy olyan dolgot, és hát a mi kollégáink azért hál' Istennek nagyon talán a piac egyik legjobb csapata, és tényleg nincs olyan, hogy nincs. Nagy István agrárminiszter ült abban a székben hétfőn, azt mondta, hogy a kemény kérdésekkel is meg kell küzdeni, például azzal, hogy szabad-e állami pályázatot kiírni olyan barackosra, ami 10 év alatt 8-szor fagy el. A Széchenyi kártya programnak van agrárhitellába, a mezőgazdasági szerkezetváltással kell foglalkozniuk? Ezt is válasszuk ketté, ugye az nekünk van agrár Széchenyi kártyánk, folyószámlahitel, és van agrár beruházási kártyánk. A beruházási kártyával nincs kétség, azt csinálni kell. Le kell cserélni a traktort, le kell cserélni az eszközöket, ott egy erős rotáció van abban, hogy cserélni kell, modernizálni kell, csinálni kell, és vannak egy nagyon erős forgóeszközlába, hiszen vetőmagot venni kell, műtrágyát venni kell, és ilyen szempontból azt gondolom, hogy ez nem eldöntendő, ez nem kérdés, hogy kell. Az a kérdés viszont, hogy abban az ágazatban, ahol óriási a kitettség külső körülményre, időjárásra, meg különböző havária helyzetekre, ott arra havária helyzeti programokat kell találni. 2 példát, hogy mondjuk el, pont a Barackost említette, mi még 2013-ban vagy 2014-ben hoztuk ki az első úgynevezett többlettámogatót, ez a hivatalos neve, többlettámogatott agrár Széchenyi kártyánkat. Ez konkrétan kárt szenvedett gazdáknak, ez Viszmajor kártyának hívjuk mi házon belül, kárt szenvedett gazdáknak, amennyiben igazolták azt, hogy kárt szenvedtek, egy nagyon-nagyon speciálisan túltámogatott, vagy többlettámogatott hitelt adtunk, mondjuk 0 kamat, 0 költség, 0 díj. Azért az erős. És pont egy barackos volt, pont Békésben, amit elvert a jég 2013-ban, és akkor azok a gazdák, akik hoztak egy papírt a helyi hegybírótól, hogy most akkor nekik tényleg elverte a jég a barackot, azok kaptak egy nagyon speciális hitelt. Utána ezt többször elővettük. Ugye mindig minden évben volt valami, volt hol tejbomba volt, hol dinnyebomba volt, hol barackos, hol fagyáskár, hol árvíz volt, és az vitt el. Most pedig legutóbb, és ezt pont talán egy 1,5-2 hónapja jelentettük be, ugye az ukrán gabonának a helyzete, ami azért lássuk be egy nagyon furcsa helyzet. Én abszolút egyetértek a gazdákkal, nagyon sokkal beszéltünk, és teljes a felháborodás, és teljes a kiakadás azon, hogy konkrétan a költségeiket sem tudják kivenni, mert hogy ez a dömpingszerűen beérkező, dömpingáron beérkező ukrán gabona, aminek a minőségét szerintem jobb, ha hagyjuk, az hihetetlen módon szétverte a magyar piacot. És ilyen szempontból nekünk egyetlen lehetőségünk volt, hogy a gazdasági miniszter úr felkérésére és az agrárminiszter úrnak a támogatása mellett kidolgoztunk egy hónap alatt, vagy 3 hét alatt egy olyan terméket, ami konkrétan az agrár Széchenyi kártyának egy ilyen többlettámogató terméke, tehát a korábbi bubor nagyságrendű kamatok helyett az is átment 5%-os fix kamatra, 1, 2 vagy 3 évre. Ezzel persze nem tudjuk eladni a gabonáját a vállalkozásnak, hiszen nem is erre van kitalálva egy hitel, hogy eladjon, tehát mi nem vagyunk a láncban, az értékesítésben, de arra, hogy meg tudja venni akkor is a gazda a következő vetőmagot, és meg tudja venni azokat az eszközöket és azokat a szükséges kellékeket a továbbmenetelhez, vagy a továbbinduláshoz, az újra elvetéséhez a magnak, arra mindenféleképpen ez lehetőséget fog adni, és mi minden ilyenre próbáltunk megoldást adni, például az ukrán gabonára is. Jó, de meddig lehet a magyar költségvetésből finanszírozni egy uniós döntés háborúval összefüggő kárait? Tehát jövőre is meg lehet így finanszírozni, aztán is, hogyha 5 évig tart a háború, és az ukrán gabona itt van. Nem tudom, de nagyon remélem, hogy itt egy ez a teljes képzavar, ami van a bizottság környékén, ez valamilyen módon Én mindig azt akarom hinni, hogy ott is felnőtt emberek vannak, akik tudnak gondolkodni, és tényleg érdekli a saját népének a sorsa, és egyszerűen azt látom, hogy olyan döntések is tudnak születni, amire egyszerűen tágra nyílt szemekkel nézek, hogy miért. Tehát
csak egy példát mondjak, ugye az IRA, ez az amerikai inflációcsökkentő program. Belső piacvédelem. A belső piacvédelem, de az nem belső piacvédelem, az konkrétan becsábítani a külföldi gyártásokat, és egy olyan adókedvezményt ad az amerikai állam a vevőknek, hogy mondjuk ami ott készül Amerikában elektromos gépkocsi, arra $7500 támogatás jár. Senki nem fog venni akkor Európából autót, és ezért az európai autógyártók is elkezdenek átköltözködni. Na most ezt az Unió keresztbetett kézzel, ölbetett kézzel nézdegélte, és akkor próbált ilyen Green Deal, meg New Deal, meg ilyen nevű programokkal válaszokat adni, és folyamatosan érzem azt, és Isten látja lelkem, nincs semmifajta politikai szándék a következő mondatomban. Én tényleg nem értem ezt a szankciós történetet, mert ez a vállalkozások számára, bármely ország vállalkozásai számára, ez egészen biztosan nem jó. A társadalmi részét mindenki érti, senki nem akar háborút, senki nem akarja látni a háborús híreket a tévében, senki nem akarja látni gyerekek szenvedéseit. De az biztos, hogy ha egy ország a saját vállalkozóit legyengíti, vagy egy közösség, az uniós közösség a vállalkozói felé nem adja meg az összes lehetőséget a túlélése és a mozgástérre, akkor ott nagyon-nagyon komoly baj van. Legutóbb ez az ESG-s dolog, talán arról is szó lesz még ma, ezt én teljes döbbenet vagyok ebbe az ESG-be. Ez jelentéstétel, minden, ami nem pénzügyi teljesítménye egy vállalatnak. Most 500 pluszos vállalatokra vonatkozik, de azt olvasom a honlapjukon, hogy készüljenek a kisebbek is. Igen, így van. Ugye mi már egy éve elkezdtük el a felkészülést, és ennek az alapja az volt, hogy talán visszaemlékeznek a hallgatók is, ön is, hogy 10 éve volt ez a GDPR. Mindenki mondogat, hogy lesz valami GDPR nevű dolog, és az uniónak valami újabb agyszüleménye, és akkor majd ezzel a személyiség jók, és akármi. De hogy senki nem vette igazából komolyan. Készültek rá jogszabályok, nem vette senki komolyan, és az utolsó percben hirtelen. Ugye volt kétszer volt határidőmódosítás, és mindenki nyugodt volt, hogy majd akkor még egy év, meg úgyis eltolják még egy évet, azt nem tolták el. És beesett hirtelen mindenkinek hétfőről kedre, és horror pénzekért mindenki vásárolgatta a GDPR tanulmányokat, és szabályzatokat, és szervezeti rendszereket. Iszonyú büntetéseket lehetett összeszedni, ha valaki nem felelt meg. Most az ESG-nél egy kicsit rosszabb. Egyébként ezt mi KTI-nek hívjuk mert ugye az ESG az environment, a social és a governance-nek a rövidítése, tehát ez a környezet, a társadalom és az irányítás. Ezért KTI. És olyan tételeket fog bemozgatni és beindítani, olyan jelentéstételi, olyan szabályozottsági, olyan keretrendszerbe foglalási téziseket fog rátenni a vállalkozásokra, amivel még soha nem szembesült senki. Tehát igaza van, hogy 24. január 1-től a bankoknál és az 500 pluszosoknál, 500 fő fölötti vállalkozásoknál lesz ez igaz, és 25. január 1-től megy ez lejjebb, a 250-esek és talán még lejjebb, de azok a cégek, akik mondjuk nagyvállalatok, hipermarketek, gyártók, azok a beszállítóiktól és az alvállalkozóiktól kényszerűen el fogják kérni az ESG és megfelelőségüket, akármennyire nem 500 fős fölöttiek, meg 250 fős fölöttiek. Tehát nekünk most hegyekben állnak az olyan bejelentkezések és az olyan jelzések a vállalkozásaink, a kis vállalkozásaink részéről, hogy tőlük a hipermarket lánc, ahova beszállítja nem tudom milyen kakaóport, vagy bármit, vagy mondtam egy példát, már most jelentéstételi kötelezettséget ír elő, és az ESG jelentés, ez azért nem olyan vicces. Én kitöltögettem jó néhányat. És de mi egyáltalán benne? A környezet az mi? Tehát, hogy törekedni kell arra, hogy megújuló energiát vegyünk? Én még olyan képletet nem láttam. Tehát az a termék előállításának a képlete, hogy milyen ökolábnyomot hagyjanak a terméknek az előállítása a környezetben. Egy olyan képlet, ami fél oldalra nem fér rá konkrétan, és annak a képletnek a mentén kell kiszámolni azt, hogy egy termék egységnek az előállítása, az milyen lábnyomot fog hagyni. Csinálok egy lavrot vagy egy vödröt, akkor meg kell mondani, hogy annak mekkora az ökolábnyoma. Pontosan. Hogy milyen fogyasztás, milyen kilovattóra, milyen az, és ez most csak ez még egyébként a védhető, vagy az értelmezhető kategória a környezet, mert ugye gyerekeink vannak, unokáink lesznek, azokban mindegyikben benne van az, hogy nekik ne hagyjunk már azért egy teljesen szétpusztult bolygót. Ez fizika, ez azért mérhető, itt kilózsúlok vannak, így, meg áram van. Mondom, olyan bonyolult képlet, hogy
nem sikerült megfejteni. Az S meg a G az már viszont nagyon kérdéses, mert abban nagyon sok társadalmi és szubjektív elem van. És én abszolút hívő vagyok annak, hogy nem szabad elválasztani egymástól a nemeket, akkor, amikor egy munkahelyről van szó. Abszolút hívő vagyok annak, hogy tényleg figyeljünk oda a munkavállalóknak a jólétére. De az, hogy kötelezően elő kell írnunk, és azt nekünk bizonyítania kell a vállalkozásoknak, hogy ő milyen szempontrendszerek szerint, milyen javadalmazási szabályzattól kezdve szabályzatokat kell mögé tenni. Ha ki kéne tölteni 100 kérdést, és azt mondja, hogy igen, nem, x-elgetni kéne, szerintem ezzel mindenki megbarátkozna. De a 100 kérdésből, vagy 180 kérdésből változó egyébként szektortól, mérettől, mindentől függően változik természetesen ennek a mérete, vagy mértéke, de ennek csak mondjuk egy ilyen 1/3-40% az, ami x-elgetős válasz. A többi része az, hogy nyilatkozatokat kell kitölteni és létrehozni, szabályzatokat kell létrehozni, szervezetben való különböző keretrendszereket kell letelepíteni és létrehozni, és betartani és betartatni. De jövedelmi viszonyokat nyilvánossá kell tenni. Látni fogom, hogy a kolléga mennyit keres, vagy csak azt, hogy tólig mennyit keres? Ugye ez viszont megint GDPR jogokat érint, tehát ugye ez a két fél belügye, a munkáltató és a dolgozónak a belügye az, hogy kinek mennyi a fizetése, de hogy nagyságrendekben fontossá válik az, hogy most akkor azok az arányai azok hogy néznek ki, az egyértelműen benne lesz. És hogyha abból indulunk ki, hogy mondjuk elmentünk, elég sok nagy vállalattal beszélünk mostanában pont emiatt, hiszen a Kavosznak kutya kötelessége és feladata a Széchenyi Kátya program mellett az egyéb felmerülő vállalkozói problémákra is valami megoldást nyújtani. Ezért is van az, hogy nem is egy Kavosz cég van, a Kavosznak van a Kavosz anyacég mellett, van ténylegesen hitelezéssel foglalkozó pénzügyi vállalkozása, létrejött a Kavosz E-Green cég, ami az ESG, az elsődleges ESG funkcióra került létrehozásra, már egy évvel ezelőtt elkezdtük tervezni, létrejött, most a végrehajtási rendelet fog elkészülni viszonylag rövidesen, és amint ez megvan, akkor mindenki tudni fogja a kereteket. Egyébként ezt a jogszabályt ugye az Unió indítványozta, az uniós direktíva alapján indult el az egész, ő megmondta azt, hogy kell kinéznie, és a tagországoknak a saját szuverén döntési jogkörében a saját parlamentjével kell elfogadtatni annak a területnek az adott szabályozását. Ez most elkészült, ez most megvan. Nekünk az a feladatunk, hogy bár nem mi hoztuk létre, nem mi találtuk ki az egész KT-t vagy ESG-t. Ez az EU-s irányelvek alapján történik, de nekünk abszolút segíteni kell a vállalkozásokat egy ilyen puha földetérés, vagy soft landing, vagy puhára esés dologban, hogy segítsünk neki arra, hogy az a módszertan, amit mi kidolgozunk, az valóban nagyon szépen meg tudjon felelni bármely cégméretnek, akinek ezt meg kell csinálnia. Lehetőség szerint végig is tudjuk vezetni őt ennek az egész folyamatnak az elejétől a végéig, hiszen mindenkinek ez újdonság. Az ESG csak az elmúlt pár hónapban került elő, mint új szó, és most már az emberek kezdik megismerni ugyan, de azért annyira nem ismerték meg, hogy tudják, hogy ez mivel jár. Tehát most még csak szerintem kóstolgatni fogja mindenki ezt az ESG-t. Én egyébként amennyire lehet, nagyon támogatnám azt, hogy amennyire lehet elhúzódjon ennek a tényleges ráengedése a gazdaságra, de egy biztos, 4 különböző helyről nyomás fogja érni, mert a zöld hitelezés az önmagában, ami ugye egy nemzeti bankos 24. január 1-től induló direktíva, az biztos, hogy a zöld hitelezés fele fogja eltolni a bankrendszert. Ahhoz viszont kell az ESG-nek az első része. Ahhoz tudni kell hogy mi az ESG. Meg kell tanulni össze a szót, hogy ESG. A 2, az uniós pénzeknek a nagyon nagy százaléka, 80-85%, az biztos valami karbon, fenntarthatóság, zöld, körforgásos gazdaság, tehát ezek a bűvös új szavak lesznek, innováció, ezek köré fognak csoportosulni. Ott is, aki pályázni fog, meg kell tanulnia, hogy ESG-vel neki rendelkeznie kell. A 3, a nagy gyárak, akik ugye a beszállítóikat, most mindegy, hogy tier 1-es valaki, vagy tier 8-as valaki, lehet, hogy először csak a tier 1, tier 2, tier 3 fogja ezeket előállítani, ezeket a papírokat tudni, de lehet, hogy aztán a többieknek is rendelkezésre kell állnia, hogy dolgoznak alá ebben a láncban. És a 4. pedig ugye a kormányzatnak ez a 2030-ig szóló karbon
és zöld és rendelete, ami arról szólt, hogy 2030-ig Magyarország is beáll el akar érni azokat a célszámokat, amik erről szólnak. Ott is van egy nyomás erre. Tehát 4 különböző helyről fog érkezni hirtelen egy ilyen nyomás. Nekünk tényleg az a dolgunk, hogy erre az ESG-re specializált cégünknek az indulásával létre tudjuk hozni azt a vállalkozók számára nagyon érthető, mert ugye a Kavosznak, a Széchenyi kártyának mindig egy óriási feladata volt, hogy nagyon érthetően beszéljünk a vállalkozásokkal. Én nem akarok banki szavakkal dobálózni, engem se akar rákényszeríteni egy pék, hogy megtanuljak pékül, meg nem akarja rákényszeríteni egy kereskedelmi egység, hogy hogyan kell eladni a Párizsit, de én sem kell, hogy megtanítsam őket bankiul. Tehát nekünk úgy kell fogalmazni, úgy kell érthetően fogalmazni a vállalkozások felé, hogy értsék a helyzetet, értsék a problémát, el akarják fogadni tőlünk a segítséget, vagy a támogatást, vagy a közreműködést, és ezzel közösen lépünk fel az adott helyzetnek a megoldására. Mekkora versenyelőnyt fog jelenteni egy világpiacon egy olyan termék, amit az ESG közben jöttével állítottak elő? Az, hogy versenyelőnyt jelent-e, vagy egyáltalán a versenyben maradást, ez az igazi kérdés. Mert nincs kétségem, hogy ez az ESG előbb-utóbb valóban be fog épülni mindenhová, nem csak Magyarországra, be fog épülni mindenhová. De ez inkább valószínűleg a része lesz majd a mindennapoknak, ma még abszolút ismeretlen fogalom, később ez nagyon be fog épülni a gondolkodásba, hiszen azért mindenhol mindnyájunk érdeke egy környezetnek a karbantartása és az, hogy védjük a környezetünket. Nekem mindig van egy kérdésem, hogy pont most tesszük ezt meg, pont most ez a legfontosabb, hogy most akkor ESG-zzünk, meg GDPR-ozzunk, de ugye ez saját magam felé is egy kettős gondolkodás, mert egyrészt értem azt, hogy valóban fontosak szempontok, egyéb szempontok is vannak, mások is, mint az üzleti szempontok, tehát társadalmi szempontok, környezetvédelmi szempontok, sok-sok olyan szempont van, ami szerintem fontos. Én a prioritásokban most azért egy kicsit úgy érzem, hogy most annyi más bajunk van. A vállalkozásnak annyi más baja van, mint az, hogy még ezzel is foglalkozni kell, de ettől függetlenül valamikor el kell kezdeni, soha nincs erre jó időpont a kezdéshez, úgyhogy nekünk ebben egy nagyon komoly feladatunk van, nem csak nekünk egyébként, ez ugye egy közös feladat. Ezt a kormányzat fölkarolta, a Gazdaságfejlesztési Minisztérium ennek a szakpolitikai és irányítói vezetője. Én azt gondolom, hogy nekünk nagyon sok közös olyan felületet kell tudnunk mutatni, amivel a vállalkozásoknak ezt a fajta puhára esést elő tudjuk segíteni. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Krisán László, a Kavosz Zrt. Vezérigazgatója volt az Inforádió arénájának vendége. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert a következő beszélgetést nem kell majd külön keresgélni. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.